megfigyelésen alapuló biztonsági technológiákról 9 országban folyik kutatás uniós támogatással, az úgynevezett Surprise projekt keretében. A kutatás során a résztvevő országokban állampolgári konzultációkat szerveztek, a magyarországi rendezvény házigazdája a Medián Közvéleménykutató Intézet volt. A 2014. januárjában megszervezett találkozón 200 magyar állampolgár vitatta meg a megfigyelésen alapuló biztonsági technológiák, például az okostelefonos helymeghatározás és a térfigyelő kamerák problémáit. A résztvevők javaslatokat is megfogalmaztak a politikusok és döntéshozók számára. Országra kiterjedő kutatássorozatnak, a magyarországi állomásának legfontosabb pillanata érkezett el. Témája a megfigyelésen alapuló biztonsági rendszerek és az állampolgárok viszonya. Elvileg nagyon fontos dolog, hogy csak a beleegyezésemmel tudjanak meg rólam bármit is. Ugye a propaganda az ilyen adatfelvételekkel kapcsolatban mindig az, hogy hát valamilyen nagy előnye van ennek az áldozatnak, hogy magamat kiadom. A mai felmérésnek az a nagy kérdés, hogy önök hogyan mérlegelnek, mennyire bíznak adatkérőkben, mennyire szolgáltatják ki magukat, mennyire hajlandók lemondani ezzel járó előnyökről. Nagyon hasznosnak tartom ezt a rendezvényt két okból kifolyólag, és az egyik az, hogy az itt lévő emberek nagyon sok információt kapnak ebben a témával kapcsolatban. Én is nagyon sok új dolgot tudtam meg. A másik pedig az, hogy lehetőségünk van arra egyszerű állampolgároknak, hogy elmondjuk a véleményünket az itt felmerülő témákkal kapcsolatban. Micsoda óriási üldözési mánia és összeesküvés elmélet faktor működik a résztvevőkben. Örülök, hogy részesen lehettek, mert nagyon érdekel tulajdonképpen, nekem nincs okostelefonom, meg nem vagyok Facebookon, de nagyon érdekel, hogy hol tűnnek a levelek, vagy ha felregisztrálok, akkor hol mennek ezek az információk. A mi asztalunk az nagyon különböző összetételű emberekből áll, és voltak, akik már egy határozott véleménnyel érkeztek ide, és voltak, akik itt menet közben alakult a vélemény.